Hogyan készítsünk eperlekvárt, hogyha már itt van a szezonja? Kriszti vagyok, az életfűszeres, és ma ezzel a illatos, finom és fűszeres lekvárral fogok jönni, és meg egyéb hasznos tudnivalókkal. Tehát ma az eper lekvárról fogunk beszélni, meg arról, hogy én mit tartok fontosnak ezekkel a gyümölcsökkel kapcsolatban, de még mielőtt ebbe belekezdenénk, ugye egy kicsit szomorú történet, amit most fogok mesélni, és hoztam is hozzá egy kelléket. Szóval sajnos nem tudok elmenni amellett a történet mellett, ami Parajdon történik. Egyébként az egész világban ez történik, sajnos. Nem szoktam semmilyen ilyesmi tartalmat megosztani, sem politikai, se semmilyen dolgot, de sajnos ez zajlik mindenhol és minden téren, itt Magyarországon, illetve a határon túl is gyakorlatilag ugyanez, de beszélhetnénk Ausztria, Németország mindenhol, hogy gyakorlatilag a mezőgazdaságok megszüntetik őket, akkor a helyi csodákat nálunk ugye a termálvíz, ugye Parajdon a só, 15 éve már tudják, hogy szivárog be a bányába a víz, egy évvel ezelőtt is lezárták már, úgyhogy igazából van egy ismerősöm, akit nagyon régóta követek, ő teljesen elkeseredett, és be is fejezte a filmezéssel, Erdélybe készített filmeket, Fogel Frigyesnek hívják egyébként. Semmilyen elköteleződésem sem erre nincsen, de azt tudom, hogy teljesen ő is elkeseredett, és mindenki, ő ilyen filmeket forgatott, és amikor nem forgott a kamera, akkor elmondták, hogy mindenki tudja azt, hogy mi történik Parajdon. Nyilván a kis emberek nem tudnak mit tenni, ahhoz ők kicsik, a nagyobbak sem biztos, hogy tudnak, de nyilván lennének emberek, akik tudtak volna, de ez nem csak Parajd, hanem ez minden, és mindenhol ez történik, úgyhogy be is fejeztem ezt a történetet, csak azt akartam elmondani, hogy most már nem nagyon szívesen használom el ezt a kicsi, nyilván még a boltokban lehet kapni parajdi sót, de lehet, hogy elrakom, és továbbra is a Himalája sóval fogok sózni, úgyhogy ennyit akartam csak mondani, mert megérintett, lehet, hogy azért, mert ugye Erdélyi Krisztinának hívnak, és bár nem tudom, hogy onnan származunk, de nyilván onnan valamelyik ősöm, ugye régen ugye a származási helyekről, illetve a szakmák alapján adták a neveket, mint Szabó, meg Esztergályos, és hát ugye van, aki meg, nem tudom, szolnoki, én erdélyi vagyok, és akkor így feltételezhető, hogy régen onnan származik, legalább a családomnak az egyik fele. Úgyhogy lehet, hogy ezért érintett, meg nem tudom, minden esetre folytatom az eperrel, mert az sokkal mosolygósabb, szebb. Itt vannak. Ugye nagyon fontos, hogy az epret, ahogy megvesszük, mindjárt mondom is a fontosságokat, ugye megvesszük a termelőtől, erről is mindjárt mondok, és utána szódabikarbonás ecetes vízzel mossuk meg. Ugye nagyon fontos, hogy az eper az eper nagyon sérülékeny, tehát minél több van egymáson, annál inkább nyomódik, összenyomódik, összetörődik, stb. Az se jó, ha egyszerre mindent megmosunk, mert annál hamarabb megy tönkre, tehát próbáljunk meg annyit venni, vagy amennyit felhasználunk rögtön, vagy amennyit pár napon belül megeszünk. Az én szerencsém az, hogy nálunk van egy termelő, aki tényleg olyan növényvédelmet használ, ami nem ez a konvencionális, és még így is ugye nyilván lemossuk szódabikarbonás ecetes vízzel az epreket, de az eper az egyik legszennyezettebb gyümölcs, hogyha csak úgy vesszük, még amire az van írva, hogy bio, azt is permetezik, csak más jellegű permetekkel. Mi is permetezünk itthon, vagy a permakultúrás biogazdálkodásban is van, csak ott mondjuk ilyen pre- és probiotikumos, gombás, ilyen különböző természetes dolgokat használunk a növényvédelemre, illetve azok még inkább, akik ezt nagyba csinálják. Szóval a lényeg az, hogy mielőtt
falatozgatnánk belőle, mielőtt a gyerkőcnek adnánk belőle, vagy bárkinek, akit szeretünk. Mindenképpen meg kell mosni az eperet, bár nagyon mosolyog, és nagyon-nagyon hív, és az illata, mintha a szerelemnek lenne az illata. Úgyhogy, de szerintem az is. Csak el szeretném mondani a mézes trükkömet. Szóval veszünk egy tégelyt, veszünk egy olyan mézet, hogy szeretnénk ezt a kísérletet elvégezni, akkor veszünk, vagy ha valami étterembe kapunk ilyen tasakos mézet, biztos, hogy nem egy magas minőségű általában, és ki lehet kísérletezni, nálam csak termelői méz van. Szóval veszünk egy icipici, na, mindjárt megmutatom. Belerakunk egy kicsit, így, hagyjuk elterülni. Nem kell sok, hogy ne erre menjen el a méz, de egyébként utána felhasználhatjuk édesítésre, és elkezdjük így rázni, körgetni, így, úgy, minden irányba. Ezt a kísérletet egyébként már megcsináltam nektek, csak aztán valahogy elkeveredett a videó. Szóval a gagyi méz, aminek nincs köze az igazi mézhez, annak nem lesz az alján olyan, tehát a mézből elkezd egy ilyen méh kaptár forma, mindjárt meg fogom mutatni, kialakulni. Egy kicsit kell hozzá rázogatni, egyenesen jobbra-balra, körbe, egy pár perc, és kialakul. És a másikból sosem semmi nem alakul ki, úgyhogy egyébként ezt elmondtam egyszerre egy mézesnek. Hát, ott lehet látni. Sehogy se tudom megmutatni. Hogy lehet ezt megmutatni? Hát, lehet, hogy kénytelenek lesztek elhinni. Illetve megcsinálni a kísérletet. Szóval én megpróbálom még egyszer megmutatni. Ezt egyszer elmeséltem ezt a kísérletet egy mézesnek, aki nagyon régóta foglalkozik vele. Ő azt mondta, hogy ez teljesen hülyeség, de aki nem hiszi, járjon utána, ott lehet látni, hogy itt nincs, itt meg vannak törve. Megpróbálom úgy, hogy az a baj, nagyon hamar Na, ez ragadni fog, úgyhogy ezt gyorsan fel is törlöm. A lényeg, hogy nem tudtam jól megmutatni, de próbált ki. Le fogjuk írni a receptet, de én úgy szoktam, hogy megmosom a szódabikarbonás vízbe. Itt van ez már előkészítettem, leszettem a sok zöld kis szárát tegnap. Úristen! Nem mostam meg, hogy ne kezdjen el, rögtön elkezd ilyen mindenki tudja, hogy kezd el romlani az eper, és ezt most mindjárt meg fogjuk mosni, szódabikarbonás ecetes vízbe, lemosom, leöblítem, és én ezt meg fogom turmixolni. Nem nagyon, csak azért mégiscsak egy párat nyomok rá, és akkor azt fogom felfőzni, felforralom, és sterilizált üvegekbe fogjuk beletenni, amit előkészítettünk már erre a célra. Nekem is itt vannak az üvegek, és én 3 kilót szoktam egyszerre csinálni, azt még meg tudom úgy csinálni, hogy a folyamat összes fázisát egyiktől se pukkan el az agyam, mert a monotonitás tűrő képességem, én kreatív ember vagyok, úgyhogy azt nem nagyon bírom a monotonitást, úgyhogy meg fogom mutatni az egész folyamatot. Na ugye most már benne van, most már nem engem fogtok látni, benne van a enyhén megturmixolt eper, hát mondjuk úgy, hogy turmix. Hát én ezt ide most belerakom, bár elég édes az eper. Fog hozzá kelleni még agar-agar, ez 8 grammos növényi zselatin, használhattok bele rendes zselatint is, és ezt majd a felfort, utolsó pillanatban rakjuk bele, egy icipici sót fogunk beletenni, de csak azért, hogy az ízek jobban kijöjjenek, megvárjuk, míg felfor, és akkor szépen haladunk tovább. Szóval szeretnétek, hogy az eperfagyiról is csináljak videót, akkor írjátok meg a kommentben, hogy fagyi, és akkor csinálok róla videót. Egyébként még tervem van eperlászit is csinálni, mivel hogy most minden epres lesz, ami konyhai, mert nagyon gyorsan le fog érni. Úgyhogy az eperi a szó, visszaadom a szót az epernek. Ez annyira gyors folyamat, hogy nem is értem, hogy miért főztek órákig
én ugye nem láttam senkit epret vagy lekvárt főzni, mert nekem nem csinált senki a családba, ugye nekem nem voltak nagyon ilyen aktív nagyszüleim, sőt a nagyszüleimet sem ismertem, ez ennyire sűrű, és mindjárt mondok az arányokról is. Szóval, hogy én mindig azt tudtam az eperlekvár, vagy nem, most nagyon rá vagyok állva az eperre, a lekvár főzésre, hogy az órákig tart, persze ha filmez az ember közben, akkor tényleg órákig tart, de a lényeg, hogy egyébként nem tart órákig, ez felfor, belerakom az agaragart, beleszedem az üvegekbe, és én fejjel lefele kidunsztolom a sütőbe, amire rárakom kizárólag csak a lámpát, mert az tart egy 40 fokot, úgy szoktam fermentálni is, és úgy fog kihűlni szépen, és egy napig úgy hagyom. Hát örülök, hogyha a sercegés az a kezemről a víz volt, és még egy kicsit a bőr is megégett, úgyhogy hát igen, jópofa gyerek vagyok én magammal. Szóval a lényeg, hogy minél hígabb a gyümölcs, tehát például egy sárga barack, az ugye sűrűbb. A málna, meg az eper az egy hígabb. Úgyhogy az arányokat avval figyelni kell, mert nekem általánosan az arány az olyan, hogy 3 kg gyümölcshöz 10 g agaragar, és ezt, hogyha nagyon sűrű, ehhez lehet hozzárakni egy kis vizet, vagy nem, ez egyéni döntés kérdése, de ha nagyon híg, akkor lehet, hogy kicsit több agaragarra lesz, na, megtanulok szépen beszélni, tehát szükség. Ez mindjárt itt forni is kezd. Imádom egyébként ezt a tavaszt, ugye májusban van a szülinapom, és tehát májusban születtem, és hogy ezért vagy másért nem tudom, de én nagyon imádom ezt az illatos tavaszi időszakot. Még úgy is finom volt, hogy ilyen hűvös volt a május, ami egyébként, amikor születtem, olyan meleg volt, hogy az anyukám az már azt se tudta, hogy fürödjön, hogy takargassa a hasát, mert akkor még ugye nem volt ennyire mindent mutogatunk időszak, és vart magának egy olyan fürdőruhát, hogy rávart a melltartó részre egy ilyen kis anyagot, és akkor azzal fürdött, mert olyan meleg volt már, hogy kánikula 100 fok, de hát most nem volt így. Ugye május 1-én szoktak nyitni a strandok, de most június eleje van, és még mindig nem nyitnak. Most beleszórom az agaragart, és szépen veszek egy habverőt, hogy egészen jól el tudjam. És akkor ezt jól elkeverem, és akkor elkezd sűrűsödni. És ahogy a kívánt sűrűség, gőlekvárunk lesz. Már sűrűsödik. És akkor szépen beleszedjük az üvegekbe. Ez a citrom nem savanyításnak van, hanem hogy megtartsa a színét. Egy pár cseppet fogok belerakni, csak azért, hogy ne sötétedjen be. Ugye, amit még nem tettem bele, az a stevia, mert biztos, ami biztos, ugye ez olyan, mint a főzés, hogy fűszeresebbnek kell lennie a lekvároknak, édesebbeknek kell lennie, úgyhogy én steviát használok, és hát egy mokkás kanálnyit biztos beleteszek. Egy kis kardamon, egy kis fahéj és vanília az, amit bele rakok. Ez most itt egy kis keverék. Lehet belerakni ilyen citromhéjat is. Ez előre megvett bolti. Ugye ezeknek a héját mindig csak a biogazdálkodásból használjuk, de legjobb a sajátot csinálni, mert azt mi megmossuk, és annak le lehet a héját szépen. Érdemes is, bár én most nem csináltam meg, de gyorsan kell, akkor nyilván az ember nem csinálja meg, de érdemes mindig lereszelni, és akkor úgy kinyomni a levét, és akkor szépen sűrűsödik. Annyi, hogy ugye ő a hűlés folyamán fog rendesen kidermedni.
Amit én már kigyakoroltam itt az évek alatt, hogy érdemes egy ilyet beszerezni, mindig előkészülni, hogy hát ha kimegy, mert ha bízunk abba, hogy mi már nagyon ügyesek vagyunk, illetve magamról beszélek, én már nagyon ügyes vagyok, és úgyse fog kimenni, itt a fahéj, amit kerestem, akkor biztos, hogy ki fog menni, így viszont lehet, hogy egyáltalán nem. Mokkáskanál fahéj. Szóval mindenféleivel meg lehet bolondítani, ez csak a fantázia szab határt neki. És ha lefröcsköl, akkor igyekezzünk nem csúnyát mondani, mert hogy nagyon forró. És én most kibírtam. Na. Azt is kitapasztaltam, hogy a kicsi üvegeket csak azért csináljunk, hogyha valakinek ilyen apró ajándékot szeretnénk adni, és nem egy ilyen nagyobb üveggel. A túl nagy üveg se jó, ami mondjuk ilyen fél liternél nagyobb, tehát maximum a 4-5 decis seket érdemes használni. Úgyhogy azért fogok kisebbet is tölteni. Most itt vagyok a 3/4-énél. És elég sok lebegő szokott benne lenni, szóval, hogy én így átszoktam így keverni, hogy feljöjjön a kis buborékok feljöjjenek, és akkor megtöltöm. Ugye elég sok a hab, úgyhogy egy picit várok, és utána fogok lezárni. Azt is írjátok meg, hogy érdekel-e, hogy ahol lakom, milyen kertünk van, milyen teraszunk van, és most csináltunk magaságyást, még folyamatban van, és azt is szívesen megmutatom, hogyha érdekel titeket. Egyelőre, mivel ilyen hideg volt, és ez az első, ezért én nem voltam elég bátor, hogy már beültessem, de most fog elkészülni az első magaságyás, úgyhogy ha érdekel, akkor írjátok meg, hogy megcsinálom róla a videót. Mert nagyon izgi, nagyon jó volt csinálni, és hát egy évet készültem már rá, hogy mi legyen, hogy lesz az, hogy nem kell állandóan locsolni. Mert hát a víz se olcsó ma már, meg hát ha nem csinálunk rá automatát, akkor az ember elfelejti locsolni is. Mint láthatjátok, én nyertem, és az eperlek várok, úgyhogy így nézzünk ki, és be fognak menni a dunsztba, a sütőbe, és nem égett le, ami nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy siker, mert azért kevergetni kell, hogy ne kapjon le, és mindig az első, a gyümölcsökből az elsőtben legyetek türelmesek és toleránsak, mert mindig meg kell tanulni minden évben, vagy legalábbis lehet, hogy amikor már az ember 20 éve csinál, akkor már minden gyümölcsnél megvan az, hogy milyen arányba kell csinálni, szóval elsőre én 3 kilót csinálok, és hogyha mondjuk nem sikerült eltalálnom az arányt, mondjuk, mert mégsem sűrűsödött annyira be, de egyébként a szósznak is teljesen jó, csak akkor tudni kell, hogy annál többet kell belerakni sűrítőből, zselésítőből, tehát agar-agarból vagy zselatinból, hogyha azt szeretnénk, hogy jó kis lekvár legyen belőle, ami mondjuk nem szósz, hanem belerakható a palacsintába, vagy sütibe, vagy bármibe. Úgyhogy ennyi volt a Kriszti mára. Léci, kommenteljetek, írjatok, kérdezzetek, lájkoljatok, és amiket elmondtam az elején a videónak, és dolce vita van, ez éjjamának, úgyhogy ez itt a szerelem íze, illata, és nem is fogunk vele várni, általában gyorsan el is fogy, úgyhogy igyekszem idén annyit csinálni, hogy azért későbbre is maradjon, ez nagyon fontos. Úgyhogy puszi, Kriszti voltam, az életfűszeres.